Nem engem a meccset. Dénes! Dénes! Te vagy a kapitán! Ide kijött. Úgy születik elfelejtettem, úgy tudom, nagy nehezen megtanulta a Na. Mi volt az a vérszegény? Mi volt az a vérszegény kiabálás? Alig vannak. Látvány. Kapu előtt! Megint üresen van. Na jó van. Ah. Majdnem reklamáltam, hogy mi ez a szabálytalan. Halló! Csere van! Igen. Budát egy kicsit hangosítani kéne. Ott van, hát nem igaz! Ó, gyerekek! Menj rá, támad már ki! Támad már meg! Ez az, gyerünken! De nem, Dénes! Ébresztő! Passzol! Csere van! Volt Duda! Csere után volt! Volt Duda! Csere volt! Csere volt! Te Dudátok, csak nem hallatszol! Ugyanazok. Null. Ugyanaz. A Dudát egy kicsit hangosabbra lehet venni. Én fölvettem, tehát Add ki a sarokba! Na. Egyértelmű volt. menjünk szállni. Komoly, egyenlőre 0-0. Na, vegyétek fel a pozíciót, hát mit csináltok? Megy, gyerekek! Ezt nem hiszem el. Dénes! Nem erről volt szó!
Na, üsd már el onnan, hát Dénes! Csere! Hey. Nyilj vissza a kapuba, Eszter! Úgy van, szép! Gyerünk, Lili, hajrá! Szép! Még egyszer! Még egyszer! Még! Ó, nem hiszem! Pedig ott volt az ide. És bele a kapuba szegény. Háromszor. De ez már... Gyerünk! Lőd! Gyerünk! Úgy van, támad, Vendel! Ott van Benni, Nesen! Menjetek a korongér, hát. Menj közelebb! Menj közelebb! Menj közelebb! Meg középre lövi. Nem jól csinálta. Ó, bakker. De ott már minek? Elég! Ez az! Ópa! De Károly lett a pad. Figyelj be középre! Milyen jó döntés volt. Ez az! Gyerünk, Lili! Ezt ki talált fejbe? Nyugat. Hát az a magasság. Ez milyen játék az a keresztbe lövöldő? Szép volt, Eszter, úgy van, szép volt! Lépj ki rá! Egy kilép! Hagyjad! De amúgy középkezdésnek kellett volna lenni, na mindegy. Csaba, beszakért. Ott a bíró. Eldönti. Na most menjél, gyerünk, Domi! Lőd! Igen. Gyerünk, Gyuszi, támad meg! Ez az, Lili! Úgy van! Ó, bakker! Hé, kézpad! Halló! Hello! De szép volt!
Még egyszer. Oh. Gyere gyorsan! Gyere, gyere, Dénes! Vedd fel az embert, Dénes! Úgy van, szép volt, Fendi! Basszus! A sisakján. De szép volt! Na, ugye Erről beszéltem, Dénes! közel kell menni a kapuhoz, Dénes! Szép volt! Gyerünk, Gyul! Ó, basszus, elcsúszott pont. Szép volt! Hagyd magad! Szép volt, Lili! Jó. Elmozdult a kapu. Nem olyan vészes még. De bíró visszarakja. Szép volt! Gyerünk, Kriszta, küzd! Ó, Nem volt jó vicc. Dénes, támad! Na, gyerekek! Dominika, kuta szépségi! Kriszta letepelte a gyereket. Na, úgy van. Add! Ez az! Lőd! Basszus! Kezed le! Ez az! Szép volt, Lili! Ne hagyjátok tovább menni! Szép, Eszter! Figyeld be középen! Szép. Azt nem hiszem el. Jó van. Gyerünk, Lili, hajrá! Szép volt, Eszter! Ez az! Nem tud ráfog. Menjél lesz! Jó van. Gyerünk, Fendi! Figyelj, Dénes! Ez az! Úgy van! Be! Ne hagyd magad! Gyerünk!
Szép volt! Másik oldalra, forgasd át a korongot! Kicsit gyorsabban kell lőni. Na, hát ez nem a korongra irányuló volt, haló? Rászorított a Dénes a palánkra. Nem, azért volt, nyúl volt. Nem, bepattant a kapustól. Hárman vannak el. Gyerünk, Gyuszi! Ó, batter! Gyerünk, Lili! Hopp. Úgy van, szép volt! Ez az. Na, csak ésszel! Ésszel! Miért viszed a beatába? Hát nem igaz! Hogy van? Kicsit megfogod? Kéne venni egy ilyen, hogy hívják ezt a botot? Selfie-bot. Selfie-bot, igen. Hát vagy egy kameraállványt, nem? Volt nekünk adta övének a nagymamája, az Emilének a nagymamája, meg amikor elmentek vissza. Dávid kezébe adtattak a botot? Nem baj. Nem úgy értve, hanem hogy ő adja az instrukciókat. Hát Dávid. Ja? Én nem hallom rendesen. Látjuk, hogy csak ja, igen. Hát az olyan, én nem is tudok, mindegeszünk, én is úgy szoktam, mikor igen, szólja, segítek, felszegítelek, jó? Nem is fogok tudni. Gyerünk, Lili, ügyesen! Szép volt! Nagyon jó! Itt ezzel lehet a kapust megzavarni, hogy elébe nyúl. Állj magad, nyúl! Ezt el lehetett volna kerülni! Nyugalom! Ezt nem hiszem el. Szép volt, Eszter! De még mindig ott vannak! Hárman a kapu mögött! Hárman vagytok a kapu mögött! Ne!
Szép volt, Eszter, menj vissza! Kikerült a korong. Kinn a korong. Na, most jól csináltam. Gyerünk, Dénes, ügyesen! Passzolj! Passzolj! Mit csinálsz, Dénes? Gyerünk, gyerünk! Vendel üresen! Passzold be! Úgy van! Basszus! Ott van még! Gyerünk, nyúl! Ott van, ott van! Ez! Ott volt! Úgy van! Csak nyugodt! Gyerünk, Lili! Be! Úgy van! Hogy fogadjuk a korongot? Hát... Jó. Nyugalom! Nyugodjatok meg! Szép volt, ott van még egyszer, Lili! Ott! Ez gól volt! Most gól volt, az előző nem volt gól, ez most gól volt. A dudában lőttek bele, barátom. Nem hiszem el. Azt meg le kell fújni. Hé, be... Dénes! Kriszti, csinálj valami! Menj már oda! Halló, ők vezetnek! Gyerünk, Lili, állj föl! Úgy van, jó van, ügyes! Azaz, ezt nem hiszem el, kettőből a Pécsi veszi el. Ne, vigyázz közelebb! Mit csinálsz? Jó van, ezt jó. Gyerünk! Menj már, zavarjátok! Csak nyugodtan! Fordulj meg! De ne ilyenkor már, hát... Gyorsulj fel! Ott van! De nem igaz, Vendel, hát... Úgy van. Gyerünk! Be a kapu elé! Lőd már!
állították le az órát? Hát, úgy látszik. Csak akkor állították le a bírósot. Igen, az igaz. Nem jobb fogod a szöget. Ez az! Basszus, nem hiszem el. Elment a kapu! Elmozdult a kapu! Elmozdult a kapu, le kellene nem hiszem el. Gyerünk, Gyul! Úgy van! Nagyon kint vagy szögbe. Oh. Hajrá, Lili, gyerünk! Szép volt, Eszter! Várjál, még. Nem lehet kiadni, ezt magyarázom neki az elején. Nem adunk itt ki korongot. Na, hát mit csináltok? Legalább menj rá! Na most gyorsulj föl, aztán menjél! Ott a Kriszta! Kriszta bent! Ó. Még egyszer! A Kriszta is kikolcsoljázik a közül. Gyere le, Kriszta, csere van! Ó, Bakter! Ott! Azt nem hiszem el! Ott van benne, Nyúl! Lőd vissza! Lőd, mert csere van! Nem kell, álljon föl a védő. Rossz helyre helyezkedett. Menj vele már! Nyugi Dénes, menj közelebb! Úgy van, szép volt! Gyerünk, vegyétek fel az embert! Szép volt! Kapu előtt! Miért vezeti bele a fejébe? Hát itt a tér, itt a szükség, belenni 40 ember közé. Nem már! Öt-kettő. Az elsőbe egyet lőttek. Ez is kiállítás. Hát így lesz, hogy látjuk.
Ott van, jó. Ott. Passz volt, csak... Á, Istenem. Gyerünk, Dénes! Lőd! Még egyszer! Találd el a kaput! Gyerünk, Kriszta, ez az, tiéd, tessék! Ennyi! Ó, basszus! Ez nem lett volna. Szép volt, Eszter! De amúgy ki kéne jönni a támadó harmadból, az meg rá kéne szólni. Hiába magyarázol neki, hát nem tudja, fogalma nincs a szabály. Amúgy ilyenkor meg kéne fogni a korongot, és addig ki nem adni, amíg nem megy ki az ellenfél. Hogy került ez a csapat ezen a sor ellen? Bármint a milyen? Igen. Ha nem ennek a sornak valami látszom ezen. Tök mindegy, már ütött a másik sor is egyet. Ó, basszus, ez nem mellé ment. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyerünk! Dénes, Cigi! Menj közel, menjél! Hogyha mellénél van az ütője, az miért nem szabad? Lövésbe lesz a gól! Hogyha itt mellénél van az ütője, az szerinted korongra ment? Annyira nem is veszem. Lett az ötre! Még nem, ez az utolsó csere. Gyerünk! Ott van, ott van! Ah, de akkor passzol! Be. Lőd! Nagyon ki van sodródva. Lili, menjen közelbe kicsit! Szép! Na végre! 6-4. Mindjárt lefújják. Nekem letelt az idő. Még egy harmad volna, igen. Onnan válogattam. Igen. Nem biztos, hogy itt is ki van. Infarktus már is ki vagy. Tisztelt szurkolók! Csapatunk számára kiemelten fontos érték a fair szellemsége, és egyesületünk mélyen elítél minden nemű sportszerűtlen magatartást.
Egyesületünk felelősséggel tartozik az általa rendezett sportesemény rendjéért, ezért kérjük Önöket, hogy tartózkodjanak a sportszerűtlen megnyilvánulásoktól. Tájékoztatjuk Önöket, hogy a Magyar Jégkorong Szövetség fegyelmi szabályzatába ütköző nézőtéri magatartásbírságot vagy zárt kapus mérkőzés elrendelését eredményezhetik. Segítő együttműködésüket és megértésüket köszönjük, és jó szórakozást kívánok! Mit mondtuk meg? Azt mondjuk, az nem volt, az meg nem. És Ahogy mondtuk, az nem biztos, hogy tetszett. Nem mondtunk olyan stílusba se. Vagy az arckifejezés. még van egy van. 14. 3x 15 perc. De 6 liter vezet. Lili, menj erre, menj rá, Lili, menj rá! Úgy van, látod? Ennyi. Szép volt. Úgy van. Ó, bakker. Úgy van. Minden nagymamikat keresik. Szép volt! Szép volt, Lili! Ez az, fordulj! Gyerünk, Lili, ne hagyd magad! Szép volt! Ja, az anyú volt. Gyere, gyere, cserére, gyere! Megy a meccs, gyerekek! Gyerünk, Fende, támad! Hogy van, szép volt, Eszter. Na, hé, ki kell jönnie a támadó harmadból! Valószínű. Menj, és vidd! Add be, ott a nyúl! Ó, bakker, de... Gyere emberre! Ha nincs lenne igen a bot, nem szeretjük koromnak ilyen. Ez az, szép volt, szép volt! Na, még egyszer! Ez az, hogy nyúlnak kell a saját korongjáért menni. Úgy van, lőtt! Gól! Szép volt, Lili! Hát panaszt be lehet nyújtani utólagosan, de Valami hivatalos. nem fognak vele foglalkozni.
De ne állva várjátok a korongot! Ajaj. Ez az! De kelj föl, mert üres! Na, jó van. Fordulj meg, Lili! Úgy van, gyere! Na hagyd! Na. Nem igaz! Hogy van? Nem, mert megtartotta a korongot, tehát alapvetően... Gyerünk, ne hagyd magad! Oh. Ez az! Menj! Jó, meg! Nyugi, Dénes, csugalom! Szépen! Menjél! Nem már! Szép volt! Kriszta, menj be középre, menjél be! Nincs ott senki! De menjél, Vendi! Ott van a Kriszta túloldalt! Kriszta, menj be a kapu elé! Nehogy véletlenül korongot kelljen kapni. Csak mondom, 9 perc van még hátra. Nem, hát így néz ki. Azaz! Ó, bakker! Semmi baj! Szép volt! Menj elé! Szép volt, Eszter! Azok úgy összekeverték a sorokat. Nem, az első soruk az megvan. Ugyanaz volt kutatani. Csak a sorban. Amúgy, hát azt nem szabad, amúgy teszem hozzá. Ó! Nem, 7-6-ra mi vezetünk. 7-6-ra mi vezetünk. Ott vissza szépen, könyörgöm! Vagy húzd el! Csak az egyik! Menjél! De ne a kapu elé vezess! Á, Istenem! Gyerünk, Kriszti! De menj el a korongért! Mi a fenét csinálsz? Nem maradj ki! Úgy van. Csere van! Úgy van, gyerünk, Gyuszi! Na.
gyerünk, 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 gyerünk! Ott van Lili, ott van Lili! Nem volt ott senki előtte. Mellettesen, mögöttesen. Most megint nem fogtok embereket. Az még. Bender! Bender, korcsolyázzál már! Na, ennyi volt az elég. Most még átadtuk, hogy mennek. Nem, már egyen mennek. Hármat bevertek most. Nem hiszem el! De előtte is szabálytalanság történt egyébként. Úgy van, szép volt! Ezt is meg kiállít. Ha engedi az... Úgy van! Ó, basszú! Add be! Gyerünk! Benni, támad meg! Támad meg! Támad! Úgy van, látod? Másik pattant le, nem te! Öld! Ó, bakker! Ott! De ne annyira, nagyon hátul látok! Benne nyugi! Nem hiszem el. Ezt nem hiszem. Gyerünk, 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 Kriszti! Na ott támad! Úgy van, szép volt. Nem! És mindenki is sodor magával, mint a lavina. Ez a... Ne hagyd! De most hol van a csere? Már cserén. Alá Duda! Ott van a Kriszta! Hát ez még büntető is lett volna, haló! Nem! Lőd, lőd!
lőd, mert lejár az idő! Lőd már! Na, ne hagyd magad! Ennyit várni. Úgy van! Na! Gyerünk, Lili! Ez az! Küzd! Szép volt! Na még egyszer! Az 1 perc hátrány, de... Ez a szalamoni döntés. Elkezdjük tovább, majd utána büntető, mert utolsó percje volt, és de nem, fordított is volt. Következőt el kell engedni azzal, nem, következővel nem kell foglalkozni. El kell engedni, tehát az